Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, üdv mindenkinek, nem mentünk a Jimnyvel, igen, hála jó Istennek, és ne is nagyon várjuk, mert János beleült és azt mondta, hogy avval ő nem akar menni. Jó. Cserébe fogunk menni két kisméretű autóval, amitől mind a kettőtől jót válunk. Az egyik egy nagyon menő kis Saxo VTS, és van hozzá egy Draskovics Andrisunk, akinek ez a legújabb pálya autója, de majd ezt ő elmondja, és aztán pedig lesz velünk egy vadonatúj Rally 4-es kategóriájú Ford Fiesta R2T, ez pedig majd László Martin. Rally 4. Ami Rally 4, jó. Ez pedig majd a driver László Martin fogja nekünk bemutatni, de először Drasko, azért szerencsére tudunk sokszor együtt dolgozni, viszont azt még nem tudtam rólad, hogy újabban te is autóversenyzővé akarsz avanzsálni. Lehet ez a VIP timingos fájdalomból indult? Szerencsére nem szeretnék egyébként, vagy nem tudom, hogy kinek a szerencsére. Ez mindenkinek jó. Igen, az én szerencsémre biztos, mert biztos, hogy nem lennék benne jó, de egyébként abszolút a VIP timing vagy VIP timing az mindenképpen megadta a lökést az érdeklődés felé. Igen. Hol tartasz? Vettél egy Saxo VTS-t, ami egyébként egy jó választás, azt gondolom, árérték arányban. Köszönöm, én is azt gondolom egyébként, nagyjából itt. Tehát, hogy... nem nagyon haladtál előre, ezt azért úgy kezded, mint a Karotta. Tehát neki ez 10 évébe került le, 10 év ez egy jó kocsi lesz, nem? Hát, szerintem ez soha, de nem egyébként nagyon olcsón sikerült hozzájutni, olyan állapotban is volt, most már azért szerintem jobb állapotban van, azért dolgoztunk rajta, van rajta 4 használt, viszonylag normális gumi, és ennyi. Teljesen gyári futó, teljesen gyári fék. A dolgozást úgy érted, hogy vettetek rá 4 slicket? Nem a dolgozást, azt, hogy nem volt alatta futómű, ami nem abban az értelemben, hogy sportfutómű vagy valami pályán használható, hanem semmilyen nagyjából, meg némi korrózió, tehát hogy ilyen szempontból meg motorikusan is azért voltak vele problémák, úgyhogy így foglalkoztunk vele. Tényleg filléres kategória, de én azt is szeretném egyébként megmutatni a saját kis csatornámon, hogy lehet ezt ilyen viszonylag low budget módon, úgyhogy ki lehet például ide jönni, voltam már egyébként 2-szer az autóval, és lehet nagyon jót autózni, szerintem. Mennyiket tudsz menni, amikor kijössz egy ilyen pályanapra időben, vagy kilométerben, vagy körben? Hát eddig ilyen 110 kört mentem eddig vele, azt hiszem összesen, tehát először az nagyon... ugyanannyi kilométer, hogy 20 igen. Tehát először nagyon keveset tudtam, vagy aránylag keveset, mert nem volt benne olajhűtő. Egyébként azt is tettünk bele, az a legnagyobb fejlesztés, hogy kapott egy olajhűtőt, mert az olaj nagyon melegedett, van benne ilyen kis olajhőfok szintjelző, és az mutatta, hogy nem okés a dolog. Úgyhogy azt megkapta a második alkalomra, és akkor tudtam egy ilyen 75 kört menni, úgyhogy az szerintem kifejezetten jó volt. Tehát most ilyen 8-10 köröket bír, úgyhogy bármiféle hűtés nélkül, és igen, tehát ez a legnagyobb előnye, hogy lehet vele menni. Amúgy 43 hét volt a legjobb idő, amit mentem vele, de az ugye egy nagyon picit más, hogy nincs benne a sikán. Tehát a ti 2 körösötök a sikán nélkül. Aha, igen. Az nem tudom, hogy mennyi mínusz, majd most nagyjából kiderül, vagy lehet, hogy nem, mert pont annyi, tehát valószínűleg annyival, én azt gondolom, hogy annyival kevesebb az én, szóval annyival rövidebb az a kör, amennyivel ti jobbat tudtok kb. Menni. Tehát szerintem egyébként a 2 körösben az egy ilyen egész reális, de aztán lehet, hogy most nagyon hülyeséget mondok, és ott az plusz 2 másodperc. Tehát ott annyi, hogy az egyenesen elmegy. A fékezés miatt egyébként igen, sok, mert az biztos, hogy sok. Jönni igen, a telin már végig az egyenesben. Igen. Urak, Saxo VTS, ez egy nagyon jó kis autó volt régen, Butó Robi óta ismerjük nagyjából Magyarországon, aki ilyen és ehhez hasonló tárgynak mindenféle verziójával versenyzett, de egyébként ez ennes autóként is egy szerethető modell volt, sőt utcaiként is, és viszonylag sok megmaradt belőle. János? Figyelj, ilyen jó Saxo promófilmet még nem mondott el senki. Tényleg jó kocsi, hát most én imádom egyébként. Még nem támogatnak, vagy már nem, vagy hogy mondjam. Alapvetően én egyszer ültem egy Saxóba, ez pont a említett úriember vitt egyszer még a kitkárjával, ugye azt kitkárnak hívták, akkor majdnem be is estünk, tehát ez maradt meg, hogy, és utána viccesen megjegyezte, hogy kíváncsi voltam, hogy észrevette-e, hogy majdnem beestünk, mondom igen, és akkor ennyi, de hát az ugye ehhez köze nincs, mert az egy ilyen UFO volt, főleg azokban az időben, tehát hogy marha könnyű,
kb. 200 lovas volt, vagy még több is talán. Talán több is egy kicsit. És nagyjából mindenhol 5.-6. telén közlekedett vele Robertünk, úgyhogy így az utcaival semmilyen tapasztalatom, fogalmam sincs, de nem is egy lóerőháború, ahogy én Hát tudom. nem, 118 vagy 120. Igen. De amúgy könnyű viszont, tehát 930 nekem volt kiló. 205 GT-im. És utáltátok a szakszósok? Nem, akkor még Ez nem volt egyébként, ez szakszó. Copra azt tudja, mint egy 1.9 GT, tehát nem az 1.6-os, az egy kicsit ugye gyengébb volt, meg súlyban is, szerintem kicsit kevesebb, ez súly-lóerő arányban 1:1-be egy 1.9-es GT Nekem egyébként. akkor ezt még nem is tudja. Nekem olyan 1.6-os GT-im volt, de nagyon ritka példányok voltak. Apukámnak, aki régen volt Peugeot szervize, hogy abban volt egy ilyen könnyített verzió, azt hiszem 820 kg volt a kocsi, viszont 122 lovas volt a motorja, tehát ugyanaz volt, mint az 1.9-es. Aha, igen. És akkor az egy nagyon jó kocsi volt, mikor működött. És miután És nagyon itt a sok, mikoron volt a hangsúly. igen, és utána nagyon sok Peugeot GT-t szervizeltünk is, azért a autós újságíróknak ezt a de jó, a Peugeot 205 GT megszállottságát én nem értem. Tehát nekem volt, én tudok róla nyilatkozni, hogy 3 motor kuka. Jó, de az a te vezetési stílusodnak Nem, mert előtte köszönhető. egy Corollám volt, az meg egy motorral a mai napig azt hiszem működik, tehát hogy így, hát ilyen főtengely, piskopások, aztán hengerfej ügyel, nem bírta a tömítést, tehát egy csomó mindent módosítani kell a Peugeot motorba, hogy az így tartós legyen, utána egy jó élményautó, csak hát azt hiszem hátsó futóműbe is kellett variálni, tehát volt minden baj. De ilyenben nem ültem, az a lényeg. Csabi, neked valami kötődésed? Én se ültem ilyenbe, annyi, hogy olvastam róla, nekem olyan emlékeim vannak, olvasni én is olvastam róla. tudtam már akkor is olvasni, nem, hogy a futóműve arányaiban abban az időben nagyon jó volt, tehát hogy nagyon feszes volt, és akkor tehát ez egy rendkívül jó kis sportautónak számított, és a 120 lóerővel abszolút akkor élen járt, amikor kijött, ugye a 2000-es évek elejét írjuk, Hát ugye? 90-es évek közepe, inkább 96-ban jelent meg, Igen? azt hiszem is 97-től, Összemosodnak 97 azok az elejétől évek, mi gyártják már a VTS. idősebbek vagyunk annál. Se baj, szóval akkor tehát, ez egy nagyon-nagyon menő kis autó volt. Olyan kampányfilmet leforgattunk az Axo VT-t, hogy csak 2,5 milliót jött a kocsi ára. De tényleg majd az amennyivel többé adod el, majd Majd azt részesedés. játszátok le, hogy ki kezd aztán. Vegyek én? Hajrá! Nézd meg ezt a GTI. Mondanám, hogy megnézem, mi ellen kéne mennie, de még ötletem sincs. Hát a Lehet, hogy 200 GTI. majd nem fog elindulni, akkor meglátjuk. Lehet, hogy majd Nem, gyári. amúgy kivételesen jó autó. Nem úgy, a gyári biztonsági elektronika, ilyen kódos. Ott lent, hogyha lenézel, igen, akkor jövök is beütöm a csodakódot, mert 1, egyszerűbb. 2, 3, 4. Gyújtást hagyjam rajta? Igen, a gyújtás rajta, és 4, 5, 6, 0. De minden gomb működik, jó? Most elvileg jó lesz. Egyébként szerintem melegíteni Négy darab kell egyes, egyet, nem mert lehet ezek elfelejteni. nagyon hidegen nem szoktak tapadni ezek a Ja, gumik. persze. 120 ló, mihez hasonlítsunk? Egyébként a 43 hét, hogyha olyasmit tudna, az két körösbe, az nem olyan vállalhatatlan Az a egyébként. baj, a nem? második kör külön nekem nincs nincs meg, itt, csak a aha. 2 kör, meg az 1 kör, és tudod mi az első állót nézzük igazán. Igen. Hát az viszont... Na, Nem automata? jó kezdet. Ez már nekem kellemetlen. Hát egyébként ez egy jó kérdés, hogy állóból milyen lesz, mert Ez mi, ez harmadik, vagy mi? az egy harmadik volt. Igen. Hát a váltó az olyan, a váltó az egyébként váltó. olyan. Nem, nincs baj, csak szerintem ez gyárilag is már én azt gondolom, Nem hogy olyan jutott a lehetett, hogy... váltóhoz. De nem csak előre-hátra megy? Ezek szerint a váltóhoz nem nyúltatok hozzá, úgy látom. Igen. Futómű az a gyenge pontja, de hát majd Az a gyenge az pontja? a gyenge pontja, igen. De Hát pedig tehát, hogy nem abban, nem olyan viszonylatban, tehát egyébként szerintem tök feszes, meg ilyesmi, csak beállításban sem tökéletes most, én azt gondolom, meg állapotra sem azért még nem Egy mondanám. 323F, nem tudom miért, de ezt most kitaláltam Jó, célnak. legyen az. Az a V6-os volt, nem? Igen, meglőhetjük azt célnak. Szerintem simán, én azt remélem, hogy ezt meg tudja 53 ugorni. 491. Azt szerintem. Nem, egyébként Jó. tényleg az nekem az a kérdés, hogy állóból milyen, mert Hát nyilván. nem túl jó, tehát hogy mármint, hogy arra gondolok, hogy Hármasba kifejezetten igen, szarul indul. nem, mert szerintem soha az életben nem lőttem így el álló helyzetből, mert minek. Na, mert, majd most kétszer ellövik, ilyenkor Igen. csak azon kell reménykedni, hogy megmaradjon benne a kuplung. Guminyomás rendben van? Ez egy jó kérdés, mert nem volt itt, nem néztünk nagyon rá. Ez jobb első, hogy fordult, nem tűnt acélosnak. Micsoda új az még? Hát Slickez? lehet, hogy nem tökéletes, nem tudom egyébként, mert Ki a múltkor sokat 09? vacakol.
múltkor sokat vacakoltunk, mert a hátulja nagyon úszkált. Mert ugye ez a ilyen torziós hátsó futóműve van, és hogyha nem volt leeresztve hátul a guminyomás, akkor folyamat gázelvételre mindenhol. Tehát az egyenes végén, az alapbeállítása is olyan, ugye, hogy az órára van ejtve, hogy legyen hajtása, emiatt viszont úgy megy a hátul, mint a muszáj. Igen. 56 egyébként az egyáltalán nem rossz. Az első tempó, amit látunk belőle. Hát most láttunk már jobbat, de... Láttunk. Azt sejtettem azért. Láttunk, de ilyen kis autóban nem is volt gyakorlatilag. Így van, persze. De egyébként ütni, vágni kell, tehát hogy ilyen nem lehet finoman vezetni, szóval tényleg így rángatni kell be a kanyarba, mert különben nem fordul el. Azt Jánosnak mostanában pont jó, mert fáj a kezed, tehát igen. Az nagyon kell neki. Tehát én úgy vezetek vele, hogy tényleg nem így visszanézem magamat belsőből, és látom, hogy így rángatom be a kormányt kanyarba, pedig egyébként alapvetően nem vezetek úgy, de különben nem fordul egyáltalán. János egész nyugodt mozdulatokkal. Igen, tényleg úgy tűnik, mintha nem lenne nagyon. 91? Az mi volt ma? Volt valami, ami mind a kettőtöknek 91 volt még az elején. Korza, a legelején. A Korza versenyautó. Tényleg? Versenyautó? A Rally 3-as Korza Szerintem volt annyi. az utcai. Vagy az utcai? Az se rossz, a 130 lovas utcai Korza a vadonatúj. Ugyanazt a tempót tudja, az nem akkora baj. S3. Igen. Hát egyébként megszokták, 2-esből 3-asba az nagyon fura, azt még néztem is olvastam egy korabeli valamilyen cikket róla, és ezt írták, hogy 2-esből 3-asba a váltó az még neki nagyon... sem ment. Igen, tehát valami, nem is tudom, hogy valami külföldi lapon olvastam, amelyik kitúrtam ilyen korábbi cikkeket is, és mindenki ezt írta. Na, mit lőttünk be? 53 491, Mazda 323 F. Na. Mint kortárs. 51 973. Ó, Rakéta. Gyerek! 47. Hát nem akarom mondani, hogy egy másodperccel jobb, mint a kompetición. Jó? Tehát innen indulunk ki? Hát már csak a színe dob rajta. Hát igen. Hát ez több, mint kellemetlen a kompetición tulajoknak, remélem. Az egy nagyon jó idő, gyerekek. Most lesz meleg a gumi egyébként szerintem, úgyhogy most lehet belőle faragni az még a kék autónál is majdnem jobb, a Lexus LS500 hibridnél. Igen? Aha. János, remek jó időt mentél, egy 51 végét, és az nagyon jó, mert 1 másodperccel gyorsabb, mint mondjuk a kompetición, de mondom, harcban van például a kék autóval, a Lexusnak az LS500 hibridjével, Hát amit jó, ugye... de azért ez most egy stick gumis autó. Tehát... Hát... Utcai egyébként eljeles. Ja, hát jó, csak Jó, igen. extrém tapadás van Igen. a teljesítményéhez képest. Igen. Tehát nagyjából mindenhol padló, ez a Igen, de hova is befordul. Igen, a kanyar elején egy picit el kell menni a padlót, majd visszalépni padlóra. Tehát, Bocsánat, nem próbálok akarlak ki- megsérteni a versenyzőknél, azt szoktuk erre mondani, hogy hülye biztos. Egyébként nem abszolút, tehát hogy én ezt ilyen belépő szintnek vásároltam egyébként is. És összességében az élmény egyben van ugye a jármű, vagy azért van még vele feladat? Hát van. nincs egyben. Én megválaszolom ezt a kérdést van. szerintem. Ugye a váltója az ilyen, ott sikerült 3 helyet 5-öt húznom, tehát egyenesben nem sikerült egy jót. De úgy az egész ilyen, nem tudom. Az a baj, annyira extrém jó rajta most a tapadás minden máshoz képest, hogy nagyjából az dominál. Aha. Tehát nincs benne semmilyen meló, hogy nem tudod a hátulját elfordítani, mert Semmi, csak mindenre ráhajítod, azt megy. Szerintem nagyon Még alacsony rá- egyébként most hátul a guminyomás, mert azt leeresztettük, lehet, hogy az túl tehát lement. ennél egy ilyen autóval sokkal idegbetegebbre szoktuk állítani, és abban nagyon jól lehet mindenhol átvinni. Akkor tényleg annyi van, csak ilyen gázpedál emelgetéssel Igen. tudsz vele gyorsan menni. De most ezt pont itt mondtam a Csabinak még, hogy ez pont nekem először ez volt a baj, hogy nagyon úszott a hátulja folyamatosan, és ugye tök kezdő vagyok, az meg kicsit sok volt, és akkor ezért nagyon leeresztettük most a guminyomást, de lehet, hogy ez a baj. Igen. Most ez olyan túl barát, hogy nekünk. Igen, azt Igen, neked meg egyébként lehet, hogy pont ez a jó, hogy igen, tudsz gyakorolni, meg így most nem. másodjára már sokkal bátrabban tudtam meg emiatt, így mert nem Ez a kergetett beállítás meg a arra jó, tribába. hogy tényleg így a gyűjtsd a bátorságot, Igen, hogy igen, ennyivel meg is a be lehet menni egy kilométereket, kanyarba, igen. akinek már ugye nem az kell, hanem Persze. az, hogy még egy kicsit tempót be tudjon vinni. Amúgy szerintem erőben egész kellemes, tehát elhiszem, hogy az a kb. 118 megvan benne. szerintem is azzal nincsen annyira. Kicsit hosszú az áttételezés. Nem ideális, igen.
Még a második is kettesbe- hosszú bele, vagy mi? Vagy ide? Hát ott a kettes elfogy az egyenes közepén, és akkor egy 3-as. Igen, Aha. igen, De az pont. is úgy fogy el, hogy igazából lehetne még tovább forgatni, csak azt érzed, hogy már nem annyira gyorsult. Értem. Hát igen, egyébként le kell forgatni, de én is azt érzem, hogy pont, tehát a kettes az sokszor Hát ott kevés, most a így, 3-as az meg sok. Én is ezt éreztem. Mondom, hogy ha ebben jobban el akarsz mélyedni, akkor egy kicsit idegbetegbe kell állítani, hogy akkor Jó, tényleg így köszönöm. az ember megtanuljon vezetni egy ilyen autót. Persze, Igen, mert akkor csak ráhajítod, és akkor ellentartása. persze. Nem, abszolút ez a cél, csak legelőször azért... Csak azt szokni kell. Igen, legelőször még az is kicsit félelmetes volt, hogy az egyenes végén leléptem a gázról, és ment keresztbe, az úgy nem annyira volt Nem jó. tetszett? Igen. Elég jó tudod menni. Igen. Hát már itt második körbe sikerült legelőször megforogni, az úgy az egész napra megadta az alaphangulatot. Ott a Csabi is váltott egyet. 90. Láttam, igen. Te 91-jel mentél, Körönő meg 90-nel. Egyébként jobb volt a rajtod is, mert az neki 53 volt, neked 56 volt az elért terem. Olyat rajtoltam, olyat. Hát ebből az látszik. Én az volt a jó, hogy végigmentem a melegítőkörön, mindenbe beleért mindenem, mondom, Persze. valahogy nagyon szar helyről. De az üléspozíció az viszont félelmetesen rossz. Igen. Tehát magasan ülsz, kormány, tehát én nem tudom magam jól beállítani a kormányt. Gazítottam ki az ajtót, mert néztem, hogy le Igen. lehet ezt valahogy engedni, mert Nem, muszáj egy ülés magas meg egy lesen- kormányt, olyan, azt mint hogy tényleg egy muszáj. ilyen magas lesen Igen. ülnél, és ráadásul még közel is ültem a kormányhoz, legalább hátrébb toltam egyen, mondom, valami legyen, mert ez így Igen. borzasztó. Igen. Első kör 52, 394, Akkor te maradtál. 138, 277. Akkor maradt az 51-973-unk veled. És azért az nem olyan rossz idő szerintem. Hát azért még itt lehetne csak tényleg. Nyilván, de összességében szerintem így elsőre sem. Hát azt kalkuláljuk bele, hogy ez egy 280 000 forintos gépjármű egyébként, tehát hogy Igen. annyiban az biztos, hogy nem. Igen, most és egyébként Ford Focus esték, meg ilyenek vannak ebben a tizedben, tehát Most vállalhatatlanul jól tapad minden más képességhez képest. ez akkor pont jó Raskónak arra, hogy gyakoroljon. Igen, a nagy kanyar-sebességeket lehet vele így. Kaptál egy pár tizedet, azt hiszem 3-at, úgyhogy maradt a jönni ideje. Milyen az élmény? Mert azért hallottuk, hogy a váltóval te is küzdködtél helyenként. Nem, ott kidobta a Kidobta? kettest. Aha, Kidobta. ott volt egy olyan terhelés, hogy gondolta egyet, és ott kidobta a kettest. Hát csavarodik azért kaszni szerintem, tehát nem egy túl merev már. Nem. Ez egész biztos. Szerintem tanulóautónak túl sok ez a gumira, tehát én valami kevésbé tapadót raknék, amiben jobban lehet tanulni, valamint az egész autóhoz képest is túl sok a tapadás. Úgyhogy köridőben nyilván az a gyorsabb, de szerintem tanulni egy olyan, ami kicsit jobban csúszna-mászna az autó, azzal többet lehetne, mert ezzel tényleg mindenhova is befordul körülbelül. Ja, nem, egyébként nem olyan alapon választottam ezt, hogy nagyon sok tapadást szerettem volna, hanem nem az utcai gumimat. Persze. Szerettem volna elkoptatni, és ezt használtam, vettem 4-et, amit találtam, tehát, de értem, amit mondasz abszolút. Hát darabját az hasonló árban egyébként, sőt szerintem még kevesebb is volt, úgyhogy Nem, igen. hát ahhoz képest jó áron vetted, de tény, hogy szerintem tanulni jobb lenne, Értem, ha köszönöm, többet abszolút, mozogna az autó. értem, köszönöm. Most, hogy már bátor vagy slicker, most vissza kell térni valami kulagumira, Most téli gumiba. hogy menjék a hátulja. Raskó, nagyon szépen köszönjük, hogy elhoztad a Szintén kocsit, köszönöm. és akkor már is folytatjuk az R2-es Fiestával. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Na, és akkor itt van velünk a már korábban beharangozott László Martin, aki az elmúlt időszakban a feltörekvő fiatalokat erősíti Magyarországon ralliba, ami nincs olyan sok belőlük, és az olyan fiatalokat, akik nem csak a magyar pályákat merik meglátogatni, hanem azért te már jó ideje kijárkálsz, korábban még Peugeot-val, most pedig a Forddal kijárkálsz az országhatárokon kívülre, és hát egészen jó eredményeket érsz el, úgyhogy innen is gratulálunk. Kicsit mutasd be, hogy milyen ez az új Rally 4-es autó. Innen is, meg korábban már gratuláltunk. Mutasd be, hogy milyen a Rally 4-es autó, milyen a turbomotor egy szívóhoz képest, mert hát János bátyád azért ült már Peugeotba, hála jó Istennek.
mindenféle egyben körülmények ültél. között, hát elég baj az, de hogy ahhoz legalább mi is tudunk hasonlítani, meg nyilván azt azért a nézők is látták már elégszer, tehát egy kicsit nézzünk ilyen turbószívó összehasonlítót, plusz hogy miben tud többet a Ford esetleg. Így van, hát nagyon szépen köszönjük a meghívást. Természetesen azt gondolom, hogy sokkal könnyebb az autóval menni. Nem kell annyira a sebességi fokozatokra figyelni, illetve hogy fordulaton tart a kocsit, mert ha egyre följebb kapcsolsz esetleg, akkor is kijössz a kanyarból, és nem történik semmi probléma. Fék, a futóműt nagyjából én ugyanoda tudom tenni, de az autónak a motor ereje, főleg ettől a Rally 4-es upgrade-től borzasztóan jó, úgyhogy szerintem nagyon könnyű vele autózni. Az eddigi tapasztalatok, hogy a mezőnyben kit kell nézned, ugyanazokat a neveket, vagy hogyha esetleg nem váltottak turbósra, hanem maradtak Szívó R2-nél, akkor lemaradnak? Például tavaly mentünk egy Bassano Rallyt, melyik Peugeot-val, idén pedig ugye egy Casentino-ról jöttünk haza nemrég, és tavaly annyit kaptunk, hogy haza se tudtuk hozni nagyjából kilométerenként 2-t. Most pedig ott tudtunk lenni az első 4-be konkrétan, és volt, amikor ilyen 11-2 kilométeren ilyen 5-6-okat tudtak adni. Csak. És nem is kell emiatt több kockázatot vállalnod, tehát egy alaptempóval lehet ezt hozni. Abszolút nem gondolom, hogy volt benne kockázat. Egy nagyon jó itinért írtunk szerintem, és ennyi igazából. Szuper. Mondjuk elég tapasztalt navigátor. Igen, mondjuk Zsíros Gabi nevében, vagy személyében egy viszonylag tapasztalt Aki navigátor. ráadásul tudjuk, hogy nem normális, mert aki Frici mellett ült, az biztos, hogy nem az. Bár ő is pozitívan nyilatkozott rólad kamerán kívül, azt mondta, hogy a gyereknek azt mondom, az átmegy, akkor átnyomja. Becsukja a szemét és átmegy. Igen, hát tényleg, hogyha egy Így ilyen kell ember menni. mondja, aki már többet ült versenyautóban, mint utcaiban, akkor annak elhiszem. Már pedig ez így Nincs van. más választása. Jani, ültél most már azért kellő mennyiségű rally autóban mindenféle körülmények között, és ugye várjuk azt, hogy kipróbálhassuk a Peugeot-kat is végre valamikor. Mit vársz, milyen lesz a turbós? Hát kb. Ugyanezt, amit Martin mondott, hogy valószínűleg jóval lentebbről nagyon fog menni, tehát nyomatékosabb, és emiatt nem kell azon izélni, hogy most akkor mennyire forgatott szét, és akkor a legvégén viszont vásd el, hogy bele ne dadogjon, tehát hogy ott azért néha bűvészkedni kellett. Biztos, hogy ez a nagyobb nyomaték azért jól jön. Azt mondta Martin, hogy cserébe azért be is fordul, tehát nem kell attól félni, ha viszont rálépek a gázra, eltolja az órát, úgyhogy biztos jó autó. Szerintem ezek mind jó autók. Csabi, modern, kis turbós, versenyautó. Tök jó, Te már csak azt várod, hogy ülhessél bele lassan. menjünk. Játszátok le, hogy akkor ki kezd vele, és nyilván az jól melegítse meg. Mit szeretnél, Jani, most tiéd a választás, Na, úgy de hát gondolom. tegyelted. RK50 rajta, az annyi egy- sugok. az egy Az a dolog. kemény gumi a Pirelli. Akkor te mész! Erre próbáltam utalni én is. Teljesen jó. Azt a kufa, hogy megy el pedig kétkerekesre. 70. Kap benzint, az Jó látszik, erővel igen. van. Azzal nincs baj. De milyen kis atomtenger alatt járó hangja van a izének, a ALS-nek. Igen. Ezekben az a vicces, hogy most már lassan, mint a régi VRC-k úgy durognak. Minden, igen. Azt! Most Milyen egy hangja ilyen van. 24 km-es gyorsan Casentiroban, ilyen 16 km-től olyan hangja kezdett velem, tudom, amikor már így megmelegedett minden. Mikor már minden szét akart robbanni. Hát most is borzalmas. Úgy mondanám, hogy a Csabi élvezi, ezt ránézésre látom. 112? Az jó. Az szép. 115 volt a mai legnagyobb belépési sebességünk, de hát az valami, nem tudom, és nem is tudom mivel. Hát meg itt a kilépésem nagyobb valószínűleg. Igen. Nem vette De meg. egyébként szerintem a Raffi autójával is valami 112-vel mentetek be. Jó, hát az annyira nem volt tapadás. Igen? Nem volt könnyű vele menni. Azzal, hogy magas, azzal Hát meg szerintem az a gumi, amit hozott rá, az hiába volt vadi új, tudod, a rally gumi az... Azt a kurva. Hát ez ránézésre is. Konkrétan. De és az a baj, nem mintha. Na a legjobb 208 R2 időnk az 46.559, az ugye a Kristófnak a Első kocsia. kör 46.788, összidő 1.27.592. Ahhoz képest 2 tized. 7.88. szerintem még nem tartja melegnek, már ment még egy. Igen. Rosszabbak vagyunk 2 tized? 2 tizeddel, mint a Kristófé, a Kanyikénál gyorsabb, és egyébként kétkerekes versenyautóból, ez a 208 R2-ből van előtte egy, meg egy
meg a Swift Super 1006. De az már csak ezredekkel. És egyébként Adam R2-t, meg a Kanyik R2-esét azt megveri már így is. Tehát majd meglátjuk Jánosunkat. Most nézhetsz nyomást, ha akarsz. Csabikám, 46.788, ami jelenleg a legjobb R2-es időnél 2 tizeddel lassabb. És ott közte van még egy Swift Super 1006, de az már csak ezredekkel gyorsabb, mint a Fiesta. Viszont van olyan Peugeot R2 időnk, meg olyan Adam R2 időnk, amit meg ugye bőven megver 2-3 tizedekkel. Tehát, hogy egyelőre a közepén vagyunk a targetnek, de... Nem, ennél sokkal jobbat is lehet, csak nekem nem volt jó első körbe a gumi. Aha. Nem tudtam pontosan befordulni sehova a kigyorsításokkal, és hiába próbáltam mélyről, egész sokáig kellett várni, mert nem fordult, ahogy szerettem volna, elment, lecsúszott az évről. Tehát, hogy még biztos nem volt olyan tapadásom, mint kellett volna, mert kb. Mindenhova másodjára sikerült úgy fordulni, ahogy elsőre kellett volna. Úgyhogy szerintem azért ezt bőven meg kéne ugrani. Aha, tehát az a 2 tized a simán benne van. Biztos vagyok benne. Jó, és egyébként érzésre, mert mi csak azt hallottuk innen kívülről, hogy egy ilyen atomháború zajlik ott, mert olyan állás hangja van, igen. Belül semmi. Belül nem. Van? Egy teljes ilyen motorfordulat, ami 1000-esnél, 5000-esnél teljesen ugyanaz. Óriási. Viszonylag erős vibráció. Igen, tehát ez a három is. hengeresnek van Igen. egy ilyen vibrációja, amit hallasz belül. Majd meghallod kívülről, hogy egy gázelvételnél rosszabb, mint egy R5-ös. Nagyon volt. Igen. Belül semmi ilyen Semmi nincs. nem lesz. Aha. És majd a sikán előtt, amikor nagy tempóról elkezd megállni. Óriási hangja van. Aha. Most nem szarodott, áteresztett a sikámon. Nem, szerintem most neki. Jobb lesz már a gumi, igen. Főleg azzal, hogy mondom, kemény RK5 van rajta, ez... Ezenben 110, az is egy picivel jobb. ezért akartam, hogy ő válasszon, Igen, mikor nyilván. akar menni, mert ez úgyis az ő játéka főleg. Igen. Az milyen vicces, hogy megvannak így kategóriák, hogy melyik kinek a privilégiuma, hogy jól kell tudni menni vele. Jól néz ki, nagyon. Nagyon. Ugye? Nagyon. És azt, hogy ott a sikánon három rázókörön mennek át, és semmi. messze nem érzed ilyen úristen. És így kintről meg milyen agresszív hangja Nem, van. belülről nem ilyen veszélyes. Ugye? Azért ez... Hát ez tiszta erdőt, Igen, ahogy abban nagyon adod bele. vagány. Nagyon. Na halljuk. 45. Hát 46 elejének is örülnék. Mennyi volt az? 46-7. Hát akkor nagy volt eleje, simán lehet. Talán 45 is. Majd kiderül. Adri mindjárt megsúgja, reméljük. Olyan jó, nem hiszik el. Ugye? Csekkolják még vissza 4-szer. Már. Igen. Kristóf eljött. Első kör 46-166, az összidő 1:27:5:22. Oké, köszi. 46-166. Az már mindjárt jobb, mert az egy 4 tizeddel gyorsabb, mint az R2-es Peugeot, legjobb R2-es Peugeot ideje. Tehát az azt jelenti, hogy nincs csak Super 1006-os rally cross autó van előtte, a Fabia, és az is 45-400, meg kétszer 45-400, tehát rally autóból nincs előtte 2 VD, úgyhogy azt abszolút vezeti. És egyébként totális időkben pedig M5 2018-at, meg hát azért Megane Restrofier, meg Abszolút, azért az egy nagyon erős idő. Igen, az egy nagyon erős idő, 32. idő abszolútban, ahhoz képest, hogy
egy kis motor, meg kétkerékhajtás. János, tudtál javítani 46-166-ra, ugye a 46-788-ból. Ez. Nem Milyen mentem volt? jó kör. Nem mentél jó kör? Szerintem ez a legrosszabb köröm volt R2-es autóval. Hát itt kettőből kétszer rontottam el ezt a kanyart. De rajta az nagyon szép volt. Igen, az jól kiadta, de egy csomószor túlvállaltam magam, nagyobb bejárati tempót választottam, mint ami elfért. Elcsúsztam a kanyar elejét is onnan vissza. Hát az első körben a kigyorsításban még bele is kellett baloznod, láttam. Igen. Tehát, hogy hód mennem. Tehát, szerintem ilyen rosszul régen mentem R2-essel, de Ebben viszont akkor benne van, hogy tudna 45-öt, ugye? Mert most vagyunk 46 elején. mondom, ezt nagyon bántam. Azt hittem, hogy másodikra már jól megcsinálom, de az is sikerült. Úgyhogy És az autó milyen? És az autó mondjuk a szívóhoz képest? hát sokkal erősebb, tehát pont ezért ugye egy más vezetni is. Úgy nagyon megjön az ereje. Itt még szerintem így nagyon forgattam, ugye nem tudtam eldönteni 2 vagy 3 egy csomó helyen. 3 olyannak tűnik, mintha nem forogna a motor, és én meg kell szokni, hogy már pedig az a jó. Gyorsan az ereje. Nagyon furcsa vele így menni, tényleg, hogy ezt így egyből meg kell fejteni. Szerintem kellemes. Csak azért kérdezem, mert ugye inkább majd ehhez kell szoknod, mert ez lesz a jövő. Nyilván. Biztos, hogy tehát meg kéne szokni, tehát hogy ezzel más ritmusba kell menni. Picivel jobb tapadása lett volna rajta elől, akkor én még jobban élveztem volna. Most egy kicsit ilyen, de én mentem De rosszul. nagyon nem kell haragudnod magadra, mert azért ez egy R2-es abszolút idő. Tehát Alapvetően igen, csak szerintem a kocsi jobb annál, mint amit most sikerült vele menni. Tehát, hogy így ebben még van. Úgyhogy nyugodtan vissza lehet hozni. Martin, nagyon szépen köszönjük, hogy hoztad, de ezek szerint valamilyen oknál fogva majd vissza kell hozni később. Nektek köszönjük, hogy velünk voltatok, kövessetek bennünket Instán, YouTube-on, Facebookon, és jövő héten találkozunk. Sziasztok! Andris szakszójával ugyan Csabi rajtol erőteljesebben, Jani éri el mégis előbb a 60-at a gyors váltásának köszönhetően 5,501 ezred másodperc alatt, ami igazolja a tulaj aggodalmát a rajttal kapcsolatban. A hasonló kategóriájú autók általában azért 5 másodperc alatt szoktak lenni. Jani kanyarsebességei magasabbak és több sebességet visz át mindegyiken, ezen látszik, mennyire illik az autóhoz a vezetési stílusa. A legkomolyabb féktávot Csabi veszi az első kör egyenesében, itt 0,9 G-vel lassul. Érdekes módon itt éri el a maximális 103,29 km/h sebességet is, mert a második körben mindketten hibáznak az egyenesben. A második kört Jani kezdi gyorsabban, de Csabi bátrabb az első kanyarokban, 110 km/h fordul a fehér aszfalton. A hosszú egyenest Jani több mint 10 km/h gyorsabban kezdi, de egy váltási hiba miatt Csabié a gyorsabb sebesség a végén. A legmagasabb 1,15 G-s oldalgyorsulást egyedülálló módon az utolsó előtti kanyarban éri el Csabi. A Fiesta esetében csak Janinál működött a telemetria, de talán ez nem is baj. A 60-at 2,55 másodperc alatt éri el az autó, a korábban tesztelt Szívó R2-es 208-as pontosan 1 másodperccel lassabb ennél. Meglepő módon megint csak az első körön magasabb a maximális sebesség, Jani az egyenes végén 128,81 km/h megy, ami körülbelül 4 km/h gyorsabb a Szívó R2-esnél. 103,6 km/h lépi át a célvonalat. A második kör első kanyarjaiban elbillentés nélkül 120 km/h felett fordul. A maximális lassulás a második sikán előtt 1,16 G, míg a maximális oldalgyorsulásunk 1,45 G. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.